Sziasztok, Pala vagyok, és itt vagyok egy újabb, élőadással, a Railway Empire 2-vel fogok játszani a mai napon. Ha kitabolok a játékból, valamiért elveszi a zenét, úgyhogy ez egy kicsit ilyen kis szaggatott lett, de nem baj. A lényeg, hogy a mai napon, így a délutáni órákra egy kis vonatépítést terveztem be, ami szerintem egy ilyen jó pofi dolog lesz, tehát, hogy így majd kiderül, hogy milyen, meg ezért, de úgy, amit így elsőre láttam így a dolgokból, szerintem ez alapján egy tök jó kis ilyen vasutas, ilyen olyasmi, mint a Transport Tycoon, de mégsem ugyanaz, szóval így ez így a délutáni program, ilyen kis kellemes, beülős, sörözős játékról beszélünk, tehát olyan nagyon brutális izgalmakra nem kell ezért számítani. Én inkább azt mondom, hogy ez a kis laza, lötyögős és akkor ugye ebben városokat fogunk fejleszteni ebben a játékba. Szia jelszó, hello. Úgyhogy rátaposunk arra, hogy új játék. Van ennek valami tutoriálja? Ja, van. Lehet, hogy azt azért meg kéne csinálni, mert ezekben a játékokban azt mondja, hogy alapok, pályaépítés, karbantartás, optimalizáció, kereslet és kínálat, vonatok cseréje és a személyi és banki dolgok. Jó, oké. Tipre mondom, kb. Egy órát föl fog ölelni a tutoriál része a játéknak. Poén egyébként, hogy egy ilyen nyomásmérővel mutatja, hogy mennyire töltött be a játék, de relatíve gyors, mert már meg is van. Ezt így nem látjátok, mert ez pont persze mögöttem bújik el. És azt mondja, hogy üdvözölnek minket, igen, na X tovább, igen. Ezt így... Oké, dumál nekem egyébként így, hát ti nem látjátok, de itt dumál nekem egy csávó. Mindjárt látni fogjátok, mert hogy a kameraképet így megfogom, remélhetőleg megfogom, és így nem, Ctrl-Z. Ez nem a kameraképet fogtam meg? Fogjuk már meg a kameraképet. Igen, aha. És így... Igen. Fölviszem így odáig, hogy engem is lássatok, meg lássátok főleg a tutoriál szövegét nagyjából. Jó, egy kicsit igazítottunk a dolgon. Space, continue, oké. És akkor most már látjátok a fószert ott a jobb alsó sarokban. Kísérletesen hasonlít egy vízli testvérre. Jó, azt mondja, hogy VASD-vel mozgunk, egérgörgő, középsővel megfogjuk, forgatjuk, nagyon tudunk. Oké, van két városunk, amiben kicsit gyors a roll, majd azért be lehet zoomolni így gyerekek a játékba. Oké, szóval van két városunk, a Sacramento, meg a San Francisco, amire egyelőre rá se lehet kattintani, ahogy elnézem, oké. Igen, tovább. A városok és a... There is a need for transportation to other cities for these goods. Oké, szóval a városokhoz és a főbb üzletekhez tehát feltétlenül szükséges nekik, hogy különböző termékeket, leveleket és utasokat szállítsunk. Nyilván ehhez szükség van szállítmányozási rendszere, illetve vannak különböző farmok is a játékban. Itt lehet látni, hogy ez itt gyapjú farm, az ott tehén farm, az ott kukorica farm. Nyilván. Oké, amíg nincs vasút, addig a földi szállítással csinálják, de ezek hosszú távra nem működnek, lassúak és nem túl sokat szállítani. A régi szállítási útvonalak helyettesíthetőek vasúttal,
Improving goods supply ensures that cities grow. És azáltal, hogy ugye az árukat visszük, hozzuk, növekednek a városok, és a külső dolgok is növekedhetnek, tehát még többet termelnek. Take a closer look at Sacramento. Under the name, you can see the size of the city. Aha. Azt mondja, hogy itt mutatja a város méretét, hogy az mekkora, 6-ból 2-es. Jó, oké. Különböző városokba irányuló forgalmat tudnak lebonyolítani. Építsünk vasutat. Na, és akkor jobb fölül építünk, igen. Vasútállomás, ellátótorony, meg karbantartóállomás. Jó, oké. Oké, zöld területben rakhatom be a vasútállomást, oké. Shift egérgörgővel itt középen alul mutatja, hogy aha, lehet forgatni, teljesen jó. Jű, lesz itt néhány vágány, gyerekek. És azt mondja, hogy 50 000-be kerül egy állomás, és ügyeljünk rá, hogy vannak ilyen nagyobb bizniszek a városban, ami úgy szintén piros, amiket jó lenne nem kiütni, de ha közel vagyunk ahhoz, akkor azokat is befoglalja, mint ilyen hozom viszem szolgált. Puff, oké. Each station can be expanded after construction with up to 2 additional buildings and 7 tracks. Mindegyik épület az egy vágányról 7 vágánnyal bővíthető, meg 2 másik épülettel. Ne építsük túl közel a többi épülethez ezt az izét. Oké, és most mit kell csinálni? X. Now build the second station in San Francisco. Move the station to a valid position within the city borders and turn it preferably to the southeast so that you can get well around the bay in the next step. Oké, szóval rakjam le ezt az állomást ide. Very good. And now establish a track connection between the two cities. To do this, open the track construction mode and select the first station track at both stations in turn. The stations will then be connected and the entire track will be shown to you as a preview, which you can still modify. The preview track follows the shortest path. However, this is not always possible and often not the cheapest solution. Especially tunnels and bridges can be very expensive. Az alagutak és a hidak drágák, és ehhez kell módosítani. Értem. Tehát ez most itt $500 000 lenne ennek a megépítése, most meg abba lógok bele. Most akkor mit akarjak ki? A pályaépítés, vagy a tutoriál csávót? Ez itt a nagy kérdés, kacok. Melyik a jobb? Mert most meg azt akarom ki, aminek ott kéne lenni. Kitakarom a tutoriál bácsit, szerintem senkit nem érdekel a faszi, viszont lehet, hogy az érdekelne, hogy mennyibe kerül, és mit csinálok ezekkel a dolgokkal. Úgyhogy ez lesz itt a megoldás. Teljesen jó. Oké, ez a chat. Pillanat, igazítom itt a dolgokat. Azt mondja, hogy... A fasz se tudja. Jó, oké. Így lesz és kész. Még próbálom itt az adást belőni. Azt mondja, hogy az előnézeti pálya egyébként a legrövidebb utat követi, ami persze nem a legolcsóbb, különösen az alagutak és a hidak. Igen. To change the course of a proposed track, you can insert track points and then move them. Now set such a track point once by selecting the track. Now optimize the cost of the track with the help of track points. Please note that length, slopes, as well as tight curves will have a negative effect on the travel time of your trains. Then confirm the construction. A dőlésszögtől kezdve minden szar befolyásolja, és a trackpointnál shift bal klikkel eltüntetem, sima bal klikkel
Shift egérgörgővel például lejjebb lehet húzni, amivel ugye a dőlésszöge nőhet a pályának, ugyanakkor például el lehet azt érni, hogy ne akarjon ide mondjuk alagutat építeni. Azt mondja, hogy Shift, egérgörgő, picit emelkedősebb lesz itt, 2%-os emelkedő, ami egy vasút esetében soknak mondható. Ugyanakkor, ha az alagút projektet ki tudnánk kerülni, az nem lenne egy utolsó szempont. És itt mutatja is egyébként, hogy van, ahol már túl nagy lesz az emelkedés. Azt el kéne kerülni, hogy itt alagút legyen, nem lehet olyat? Így bazd meg, itt vannak ilyen dombok és völgyek a játékban. Ez a rész itt, hogy tudom eltüntetni? Balklikkel simán, shift balklikkel eltüntetem a pontot, és akkor egy kicsit jobb lesz a helyzet. Úgy. Már csak 160 000-be kerül, mert nincs alagút benne, látjátok? Ez lett volna itt a lényeg, és akkor megépítem. Vasútvonalat építünk, mert beállítunk. Egy. Kiválasztunk hozzá egy vonatot, egyféle vonatot, igen. Meghatározzuk, hogy ezen a vonalon hány vonat futhat, egyet állítsak be. Oké. Persze ki kell fizetni a vasutat, jó, confirm. The train is now immediately deployed and will soon be on its way. Now, close the edit mode to see the rail line in action. Zoom in on the train and watch it load. The train is loading goods, passengers, and mail itt elmagyarázza, hogy feltölti a vasutat. Let's wait until the train reaches the other city. By the way, you can increase the gameplay speed at any time. Also, the game runs faster when you zoom out. Fel lehet gyorsítani 3-szorosára a játékot, és akkor is gyorsabban fut, ha kizúmolunk. Jó. Egyébként. Akkor 3-szoros sebességgel ott megy a vonat. És ha lelassítom. Nem lehet arra a vonatra valahogy valami aktív kamerát rakni? Léci. Úgy megmutatnám a nézőknek, hogy néz ki a gagyi vonat. Hogy nincs kamerakövetés a vonatra? Balklik. Azt mondja, hogy jaj, nem elérhető a... Oké. Akkor haladjunk. Akkor 3-szoros sebességgel végig dönget a vonat. Ugye azért van az, hogy, hogy a vonatoknak van sebessége, húzóereje, lóerő, stb. És ezért számít az, hogy mekkora dőlésszögek vannak a pályán. Minél rövidebb, gondolom minél gyorsabban viszünk valamit el A-ból B-be, itt is, mint minden ilyen vasutas játékban, annál gyorsabban, de annál többet is fizet a cucc. Illetve nyilván van egy ellátottsági mutatója majd a városoknak, amiben mutatni fogja, hogy a különböző dolgokat hogyan látjuk el, személyszállítás aránya, teherszállítás aránya. Ezekben a játékokban nagyjából ilyen egysémára épül a dolog. Itt lehet látni, hogy egy 8%-os emelkedőn úgy belassul a csóri vonat, de úgy. Nyilván majd ez hosszú távon, amikor mi játszunk, akkor erre jelentősebb energiákat fogunk fordítani. Most első körben nem tudom gyorsítani, nem tudom, ennél jobban nem tudom, és ha kizúmolok, akkor se gyorsabb már a sebesség 3-nál, jó. 3-szoros sebesség, ez a max, amit most hajlandó nekünk adni, és ez sem gyors gombbal, ahogy elnézem. Ami zavar, majd maximum átbindoljuk.
Mindegy, első vonatunk megérkezik San Franciscóba. Hozott levelet meg 3 utast. The train has arrived and is being unloaded. Okay. The numbers rising above the train are the transport revenue. This is the most important source of revenue for your company. However, each train also generates personnel and maintenance costs. But more nyilván van fenntartási költség. Kaptunk 20 000-et. Oké, de ennek a tutoriálnak most itt van vége. Megyünk a track construction-re. Elméletileg a pálya felépítése lesz a következő feladat. Olyan metropoliszt akarok építeni, mint ott a képen látható. In this lesson, I want to give you some additional information about track construction. Oké, építkezésről kapunk infót. Oké. Van néhány remek ötlete. Consider the cattle farm with the road connection to Sacramento. The road tells us that the farm can deliver goods to the city. Tehát az út reprezentálja azt, hogy szállítanak oda cuccot innen, meg innen oda. Jó, de lassú. Jó, oké. Jó, oké. Therefore, you are now to establish a railroad connection between the cattle farm and Sacramento. Tehát az állatfarm és Sacramento között kell létrehoznunk. This is indicated to you by a line from the farm to the station. Jó, tehát akkor csinálnunk kell egy vasútállomást, amit jobb fölül építünk, egy vasútállomást. És azt is mutatja, hogy hova, meddig ér el. Jó. Úgy nagyjából így jó lesz. Hogy mind a kettő belelógjon, nagyon jó vagyok. Jó, még fogja az ember. Igen, az első kettőt ne használjuk, jó, oké. De mi ide fogjuk, ebbe fogjuk belevezetni. Before you build the track, I want to explain how you can influence the height of a track. To do this, insert a track point on the track and change its height. You will see the controls at the bottom of the screen when you move the focus over the track point. With the height of a track point, you can influence tunnels, bridges, and slopes. Now, optimize the track so that no tunnels or bridges are needed, and the track has a length of less than 250 kilometers or 160 miles. Then, confirm the track construction. Ne legyen 250 kilométernél, vagy 160 mérföldnél hosszabb, és optimalizáljuk. Jó, hát ez itt nagyon teljesen jó. Now, set up a rail line between the cattle operation and Sacramento. To do this, create a new rail line between the two stations, select a locomotive and a train, and confirm the cost. Kiválasztjuk a vonatot. That done, the rail line can begin service. But suppose the demand for cattle becomes so great that one train on this line is not enough. Then you would have to add another train. But this is not possible at the moment because there are no parallel tracks. Skacok, elfelejtettem hozzáadni vonatot a vasútvonalhoz, de nem engedi módosítani a tutoriál, mindegy. Therefore, you should now build a sidetrack and define directions of travel so that several trains can operate between the cattle farm and Sacramento. Open the track build mode again. Now select the track at the marked position to insert a switch. Ide fogunk rakni now it gets tricky. You have to lay the new track as a parallel track to the existing one. Párhuzamos vonalat építünk, igen. Sokkal olcsóbb, oké. Move the cursor to the marked position and make sure that the parallel track symbol appears on the cursor. Then confirm the position. Very good. Now the track will continue to be built as a parallel track. Igen, jó. Now select the last position for your sidetrack near the cattle farm. You will see the complete track with 2 switches as a preview. Then confirm the construction and pay for this track. Now you have to set directions for the 2 parallel tracks. Irányokat kell megadni, igen. Ha nem adunk meg irányokat, a legrövidebb utat adja meg. And select both tracks several times so that they receive different directions. Very good. Igen, irány. Automatikusan lámpáz, király!
why don't you zoom in close to one of the new turnouts and take a look at the signals that were automatically created by the turnouts. Jöjjön, nézzem meg, hogy lássa, vegyem észre, azt mondja a tutorial, hogy vegyem észre, hogy automatikusan elkészült a lámpa. Oké. Nem kell második vonat ezen a vonalon, mert hogy már eleve tök jó. You can select anything except special buildings. Important information about the city is shown here. Itt mutatja, hogy mi van ellátva. 33%-os az ellátottság, és ezáltal csökken a lakossága a városnak. Oké, nagyon jó. Mutatják, hogy mutatja, hogy mi van elszállítva, mi vár. Rengeteg utasunk és levelünk van, oké. Jó. Oké, de sokat dumál ez a csávó, gyerekek, pedig én próbálom pörgetni. 15-20 naponta kéne menni. Jó, csak egy vonatunk van. De ez a vonal nem támogatja a további vonalakat. Most to track 2 in San Francisco. You will see that this track is automatically planned as a parallel track and is therefore very convenient. Azt mondja, hogy ha a kettes trackre párhuzamos tracket építünk, oké. Megépítem, tessék. Össze kell kötni. With it, you can connect parallel tracks in front of stations. Értem. Station gridiron and build it in front of the Sacramento and San Francisco stations. Értem, az állomás elé be kell rakni ezt a keresztváltót, hogy tudjanak rajta menni a vonatok. Jó, ez sem atomfizika. Jó, a vonalak irányát meg kell adni. Arra, meg arra. Meglámpázta, nagyon jó. Igen. You can do this in several ways. Igen. First, you can simply select the train that is traveling between the two cities. Do that. Azt mondja, hogy válasszam ki a vonatot, ami megy. You can also simply switch through all your rail lines. Try that too. És váltogathatok a vasút vonal. Ja, hogy van ott valami egy vonat. Jó, oké. Jó, oké. De most nem akarom. And there is a third way. Select a track between San Francisco and Sacramento. Then a list of all the rail lines that use this track will open. És akkor kilistázza, hogy ezen a vonalon hányan. Desired rail line from this list. Now select edit rail line and increase the number of trains to 2. Kettőre megnöveljük, nyilván ki kell fizetni, de ugyanezzel a mozdonnyal fog menni. Oké, a kocsikban nem. Jó, oké, már elfogadtuk, haladjunk tovább, igen. Take a close look at the station and the station gridiron in Sacramento. The new train can be created immediately because thanks to the és ezáltal új vonatot nagyon gyorsan lehet létrehozni. Oké. Jó. Mindenhova lehet a párhuzamosokba berakni. Jó. Since the station gridiron can only be used by one train at a time, I wouldn't recommend you to connect more than 4 parallel tracks. 4 párhuzamosnál többet nem ajánl, mert hogy a váltórendszert egyszerre csak egy vonat használhatja. Tehát ez azt jelenti, hogy itt, hogyha bemegy a vonat, amíg be nem ér az állomásnak ide az állomásig, addig másik vonat erre a szakaszra nem mehet majd rá. Ami egészen logikusan hangzik ki, jól van. Oké, Gézuka most elindult, fölpörgetjük az időt, ne a tutoriállal menjen el az összes. Értem, itt magyarázza, hogy működik a játék, és
Eddig tetszik, amit látok. Jó, hát ez most nem a legjövedelmezőbb biznisz még egyelőre, ezt én is tudom. Elvileg most fog elindulni a másik vonat, mert ugye váltásba kéne. Így van. The train number of the train you are currently looking at is shown above. Switch through the trains on your train line once. This is useful, for example, if you want to see what each train has loaded. And that's the end of this lesson. You now know how to mutatja, hogy mennyire van megtöltve, mennyire nincs megtöltve. And station gridirons. Bla bla bla. Jó, majd rájövünk a továbbiakra. Karbantartás. Haladunk tovább. Hölgyeim és uraim, haladunk tovább a tutoriállal még mindig. Welcome to my lesson on locomotive maintenance. First, you need to know that all locomotives have different maintenance intervals and consumption depending on különböző mozdonyoknak különböző karbantartási ciklusa van. Itt mutatja, hogy két vonalunk van, ha jól látom, van valami mézön. Ja igen, mert persze átszapta a tutoriála. Jó, oké, mindegy. Oké. Oda kéne a vasútvonalakra kattintanom. Nézzek rá a vonalra. Ha valamire már csak rá... lehet-e? Aha. Ez mutatja az állapotát. Minél szarabb az állapota, annál hamarabb lerobban. Automatikusan javítják az állomásoknál és a karbantartó depónál. Válasszam ki a sacramentói állomást. Here you can select Construct Extension. Do that and take a look at the options available. Then build a maintenance depot. Karbantartó depót kell építenem. Karbantartó depó, 80 ropi. Úgy, ott van. Whenever the state bar of a locomotive has dropped to about 60%, it will be serviced. And since the Sacramento station is used by both of your train lines, the maintenance depot also benefits both train lines. Now close the station again. Bármit megjavít, ami 60% vagy az alatt van. Na, azt mondja, hogy az a három csíkot mutatja a vizet, a homokot és az olajat. A homoknak az emelkedőknél kell, a víznek kell, és az olaj meg az olajozáshoz kell. Nagyon jó. Oké. Jó, oké, megnéztem. X. All of the operating materials that a locomotive requires can be obtained at supply towers. Minden anyagot a karbantartó tornyok tudnak ellátni. Építési menü. Karbantartó torony. Minden jelölt pozícióra helyezzünk el egy ilyen izét. Ide középre is. Aha, és ide is. Nagyon jó. Ügyes Pala, jó van Pala, megdicsért. But they should be far enough away from switches and stations so that a long train can stop at them without creating conflicts. Oké, elég messze legyen mindentől ez a karbantartó torony, hogy ne ütközzön mással. Jó. Oké. Karbantartó állomás, azt mondja, hogy mindenek. Nem kötelező használni. When many trains come together in a small space, because the maintenance post can reduce breakdowns and thus long traffic jams and conflicts considerably. Értem, tehát a hosszú vonalakra érdemes berakni, de ennek fenntartási költsége van. This brings us to the end of this lesson. Feel free to look around some more. Once you have finished, this tutorial will end. Nézzek körül nyugodtan, de az a lényege a dolognak, hogy karbantartjuk a vonatokat, feltöltjük őket kellőképpen. Várjál, itt próbálom megmutatni, hogy ide jön,
ott megáll félúton, föltölti a vizet, meg az olajat, meg a homokot. Igen. Értem, és a karbantartó állomás félúton is tudja javítani a vonatot. Ez a különbség, hogy ezt feltölti. Míg a karbantartó állomás, amit így ide kell tenni, az meg is javítja, és az legyen messze mindentől. Na, azt mondja, hogy az nagyon drága lenne ide, értem. Jó, hát akkor nem. Oké, feltöltötte a vonatot vízzel, homokkal és olajjal ez a torony. A karbantartó állomás meg javítani tudja. Oké. X. Mehetünk tovább, optimalizáció. Oké. Tehát az a lényeg, hogy van a folyadék és egyéb kopóanyagok igénye, amit fel lehet tölteni, meg van a javítás igény. Optimalizálunk. For this purpose, select a train of the rail line from Sacramento to San Francisco. Oké, a vasútvonalat ki kell jelölni. Since this rail line operates between two cities, it transports passengers and mail. Levelet és... goods are among the express goods because they require fast transportation. Aha, ez gyors szállítás kell. The higher the transport revenue. Oké, minél gyorsabban, hát többet keresünk, most el is mondja. The higher the ticket revenue. Kurva jó, oké. Now open the balance sheet of the rail line. Oké, itt mutatja, hogy mennyit termel, mennyire profitos. Oké, lényeg az, hogy pozitívban van. Oké, személyi költség, üzemanyag költség, esetleg karbantartás, nagyon jó. Különböző mozdonyok vannak. Aha, ez egy vegyes felhasználású mozdony. Ha több az áru, akkor jobban járunk pénzügyileg, hogyha árura optimalizálunk, igen. Le akarunk tesztelni egy teherszállítót, meg egy express járatot, és nyissa meg a kutatást. Hello! They improve countless aspects of your business. These include higher ticket prices, happier passengers, and even more modern locomotives. Mutatja a fő anyagokat, hogy miket fogunk évben, illetve mit csináljak? Azt mondja, hogy ez van most, ez a grasshopper. Vagy mi? Nem. Ja, így tudom húzni. Aha, igen. Ez egy kevertárú, ez egy teherszállító, ezek lassabbak, de erősebbek. Ez meg egy express, ez gyorsabb, de gyengébb. Jó van, ne dumálj. Állokkoljuk ezeket. Most egyelőre ez... Ja, mutatja, hogy 60 kutatási pontot kapunk havonta. Exchange the locomotive for the Firefly and select Express as the load type. Then pay the cost for the new locomotives and close this dialog. Express járatot nyitottunk, kicseréljük a vonatot. Now watch your rail line and use the fast forward function if you like. It will only pick up express goods and it will reach a much higher speed. Csak gyors szállítású árukat visz, viszont az... It will even show the express symbol. This means your rail line is the fastest of its time and gets even higher ticket revenue. You don't have to offer an express line, of course. Everything works with slower nem kötelező express járatot csinálni, de praktikus. Then of course freight transport is missing. If you can't transport freight on the same tracks, that would slow down the express train. Igen, ugyanezen a vonalon nem érdemes járatni az express járaton a teherszállítás, mert az lassabb. To do this, extend the two parallel tracks from Sacramento to San Francisco by 2 more tracks.
Építsek még kettőt. És a négy, ezért jó. But be aware that the new gridiron is much longer. Don't forget the directions for the new tracks. Oké. Na, akkor azt mondja, hogy ezt összekötöm ezzel. Igen. Majdnem sikerült az építkezés. Igen, azt megépítem, aztán ezt összekötöm ezzel. Megépítem. Aztán utána új váltót szerelek föl, ami mind a négyet összeköti. Tényleg hosszabbnak tűnik. Wow, ez sokkal hosszabbnak tűnik. Jó. Oda. Meg oda, igen, az új váltórendszer tényleg hosszabb, igen. Aztán állítsam be a vonalak irányát, vagy mi a tököm. Track direction, jó. Excellent. Now create a new rail line from Sacramento to San Francisco. To make it use the new tracks, you need to set waypoints. To do this, select the following four objects in sequence. Tehát akkor ez lesz a Sacramento, San Francisco tehervonal, mert el lehet nevezni. Egy mit szeretne? Mit szeretne? Azt mondja, hogy waypointokat kell elhelyeznem. Ki érti ezt? Bakker. Azt mondja, hogy jelöljem ki a Sacramentót, a kimenő vonalat. Ja, meg lehet határozni, hogy melyik vágányon menjen. San Francisco. Visszamenő vonal, ez lesz a... Tehát azon a vonalon fog menni a teherszállítás, és kijelölöm, hogy teherszállító mozdonnyal fog történni. Normally trains always take the shortest way, but by using waypoints you can specify certain paths. A waypointokkal határozhatom meg, hogy melyik sávon melyik vonat megy. Mehetünk tovább. Oké, van express szállítás, van teherszállítás, meg van kevert szállítás. Ennek meghatározhatóak, hogy mi honnan hova megy. Nem kötelező használni. This lesson is about how you can recognize the needs of a city and use them to your advantage. Szükségletek, kereslet és kínálat. Haladjunk. Kereslet és kínálat. Bla bla, oké. Mennyi van a városba, mennyit szállítanak éppen be, mennyire van szükség, hány százalékosan van kielégítve. Atomfizika. Például a búzából 0-át szállítunk be, 0 van, 0,7 kell, 0%-os a kielégítettség. Kukoricánál valamennyit beszállítanak, de nem, sokkal többet szállítanak be, mint amennyire kell, van elég. Mennyi dumál? Fát és búzát fogunk beszállítani, mert az mind a kettő kell, igen. És láthatjuk, hogy ez itt egy fafarm, ez itt egy búzafarm.
Egyelőre máshol... jó, oké. Tehát... építünk állomást. Railway building, nem. Building construction, állomást. Oda, jó, nagyon ügyesek vagyunk. Shift-tel elforgatjuk, hogy úgy menjen az állomásra, hogy nekünk jó, összeköt. Meg oda is építünk állomást. Összeköt. Boldogság van. Egyes vonal beköt. És Sacramento egyes vonal oda beköt, megépít, boldogság. Kit érdekel az ára a dolognak, tutoriát játszunk. Kettes vonal beköt. Így. Örül. Don't forget to also set track directions and build supply towers. Then set up one rail line for each good so that they can be delivered to Sacramento. We will continue once the first goods arrive in Sacramento. Ó, majd gyárakat is lehet építeni, király, városi épületeket, nagyon jó. De mi most supply toweröket akarunk építeni, hogy ne fogyjunk el. Oda. Meg... a hídra nem lehet, de oda lehet, igen. Ott van, de ott valami van, nem tudom miért van felkiáltója, kis lerohadás, oké. Az azért van, mert hogy ide építeni kell karbantartó állomást. Jó. Ide is kell építeni karbantartó állomást? Nem, itt már van. Jó, vonalat kell létrehozni, ami... New Rail Line, méghozzá innen, oda, kiválasztunk egy teherszállítót, hiszen azt fogunk szállítani, egy darab fog oda-vissza járkálni, és ezért örülünk neki. Lezárjuk, kiválasztunk egy új vonalat, ami innen fog búzát szállítani Sacramentóba. Kiválasztunk neki egy teherszállítót, egy izével. Igen, örülünk neki, hurrá! És az időt elindítjuk, hogy csináljátok. Ott lehet látni, hogy valamennyi búza, amennyi, vagy fát, meg búzát, amennyi kell. Azt most elkezdünk ide hurcibálni teherszállítóval innen, illetve ugyanezen az állomáson innen meg búzát fogunk hozni. Tehát most meg kell várni, hogy beérkezzenek ezek a dolgok így hirtelen hozzánk. Közben ott megy a személyszállítás, innen alulról viszünk élőállatot, az nagyon jó. Rövidesen beérkezik a fa a Sacramentóba, és ez nyilvánvalóan itt meg is kell majd jelenjen, hogy valamennyit beszállított. Jó, a fa beérkezett, ott lehet látni. Pont azt nézzük, amit mond a tutoriális, és a búza is beérkezik közbe. Szükség van rá. Szépen fel fog menni a százaléka a fogyasztásának, gondolom, ahogy az ellátottsága is megnőtt a városnak, igen, már 20%, és ahogy telik az idő, ennek följebb kell kúsznia majd, hiszen a raktárakban van cucc. Halló? Följebb kell kúszni, mondom. Hát, jó. Oké. Annak meg fasz baja van. Kicsit lerohadt a vonat, pedig van karbantartó állomás, de minek? Ez itt egy supply tower, oké, az... Egyébként jól néz ki a játék, majd szépen meg fogunk nézni mindent, de egyelőre izé. Jó, az ott meg lerohadt. Fasza. Lényeg az, hogy megoldja.
vagy nem. Majd megjavul. Mit akar? Select Sacramento. Oké, fölfelé megy az ellátottságunk. Tehát ha 40% alá esik, akkor csökken a város mérete, ha 60% fölött van, akkor nőni fog, tehát enyhe növekedés tapasztalható. Oké. Tehát azt mondja, hogy anyádat nem azt akartam, hanem magát a várost akartam kijelölni, és azt mondja, hogy nézzük meg, ahogy szépen növekedik a város, ahogy az ellátottsága is nő. Bár ezt itt is meg tudtuk nézni a zárókészletbe. Ja, meg kell várni, gondolom, hogy a búzára áll érzékelje a 100%-os ellátottságot, és akkor szépen tovább fog menni a dolog. Addig meg iszok egy kis teát, mert a várakozással nem tudsz mit csinálni. Aha! Látom, hogy majd különböző áruk be fognak jönni, ahogy nő a város. El kell látni mindent. Nagyon tudunk, oké. Most el kell érni, hogy a búza 100%-os legyen, de igazából ez lehetséges lenne, ha megennétek a búzát, ami a városban van, csak úgy. Jó van, hát... Na, ez az. Kis vonatocskánkat, a teherszállítót végre le tudjuk követni. Nézd, már ott vannak állatok. Hát, eddig jó. Eddig tetszik, amit látok. De meglátjuk, hogy ez a valóságban hogy fog működni, mert kicsit túl van bonyolítva a tutoriába, tehát túl van lőve, hogy mit kell csinálni ahhoz képest, hogy mire van szükség. Jobb klikkel kiszállok belőle, és visszamegyek a városba, ahol igen, az ellátottság 90%-on van a búza. Hát búza el vagy, hogy ilyen lassan kúszol föl, te fiú. Jó, nem baj, semmi gond, mert már csak 10% hiányzik a boldogsághoz. Scroll speedet be lehet állítani? Gameplay, igen. Igen. Nem látok scroll speedet a kontrollba. Nyelvet lehet állítani. Az a grafikai beállítás, az meg a hang. Jó, nem lehet. Kicsit gyorsan scrollozunk, de csak ennyi. Legyen már 100%-os a búza. Elvileg ennyi. Ennyi, hogy növekedik a város, és akkor majd lehet látni, hogy növekedik a város. Ez valami... Ez egy másik játékos, azt hiszem, vagy a fasz se tudja, valakinek a főépülete. Húsipar, ha bejön a hús, csinál belőle nyers húsit, nagyon jó. Jó, oké, kezdem érteni, hogy hogy működik ez. Ez egy húsipari város jelenleg, mert van benne húsipar, meg valakinek van itt egy főépülete, hogy ez most a miénk vagy nem a miénk, azt nem tudom. 100% elértük. Igen. Várjunk, hogy elérje a város a 40 000 lakos, ezt kell megvárni. 39.211, nagyon örülnék neki, ha haladna. Egyébként a csomagszállítás, meg a személyszállítás is elég szarul van ellátva. De ahhoz nem nyúlhatunk hozzá. Ám de az áruszállítással 100%-osan érzi magát, most azt mondja. Jó. Bazd meg, de lassan nő a tutoriál alatt ez. Nincs gyorsabb sebesség, mint 3. Szomorú.
meg lehet nézni. Itt lehet látni, hogy a különböző munkapozícióink, azok milyen izék. Szabotálni lehet az ellenfeleinket. Ja, mi vagyunk ez, jó, oké. Azt mondja, hogy különböző emberekkel, ha játszunk, különböző képességeik vannak, jó. Van ellenfelünk. Meg lehet venni az ellenfelünket. Nyilván nincs annyi pénzünk nincs, de megvettük az 50%-át a másiknak addig. Tehát ki lehet ütni a gépeket. Vannak kutatási pontjaink, amivel az utasszállításnak lehet növelni, nagyon jó. Jó, oké, a kutatás az tényleg ilyen kis fejleszgetős történet lesz. Jönnek-mennek a vonatok, de a lényeg az, hogy Sacramento még mindig nem 40 000-es városka. De rajta vagyunk az ügyön. Igazából az lenne jó, igen, volt egy ilyen, hogy ezen a vonalon, balance, center, right. When a city grows, this has many effects. The need for goods increases, more types of goods are demanded, more industries can be constructed, and special buildings become available. Oké, egyébként megnöveltem a vonatok számát a két város között. Azért, hogy elvileg az jobban ellátott legyen, több vonat, nagyobb százalékú ellátottság, az segített volna a növekedésben, de... Ezt mutatja, hogy nőtt egyet a sörre van szükségük. San Francisco also needs beer, and there already exists a rail line. So open the construction menu and select the breweries. Gyárat építünk, és sörgyárat. Now place the new industry in Sacramento inside the inner city area. Make sure that the new building complex doesn't get in the way of your future construction projects. For example, you can't lay tracks through factory complexes. Rakjam le ide a gyárat valahova. Very good. Now leave the construction menu again and select the new industry. Here you will see some info about your new búzából csinál sört. The rotating gear shows that the production is running. But if raw materials are missing or the export warehouse is overflowing, production stops. Leáll a termelés, ameddig nincsen rá szükség. If the work stands still for a long time, you will also lose money. Jó, valamennyit elhasznál, a többit meg ezért, de hogyha túltermelés van, akkor időt és pénzt veszítünk. This can be the same city or any other city that can be reached by rail. So minden városban így működik. Rail line to San Francisco will be used to transport beer. Szóval feltételez, hogy ilyenkor a kimenő sör át fog menni a másik városba is. Production of your industry is no longer adequate. You can enlarge it by increasing the level. This will also make your industry yield more profit, but you'll probably earn the most from transport of goods. Oké, szóval lehet növelni majd tehát hogy szintezni is tud. Oké. Now select a rural business, because I'd like to show you that you can also buy this business. Ó, külső bizniszeket meg lehet vásárolni. You can acquire any rural or city business as long as it is not owned by one of your competitors. Oké, ha más nem vette meg, akkor mi megvehetjük. All competitors can participate, and the highest bidder gets the business. Start an auction now. Áhá, elkötöttük a lóvét arra, hogy megvegyük az ellenfelünket. És ezért most nem tudunk 500 000-rel aukcióba bocsátkozni. Oké. Ám de nem enged máshova kattintani. Mert tutoriál, és be van skriptelve. Tehát nekünk most arra van szükségünk, hogy pénzt termeljen a biznisz.
Méghozzá sokat és gyorsan. Vagy újra kell kezdeni a tutoriát, mennyit termel egy ilyen. Mondom, nem túl sokat. 2000. Nem kattinthatok sehova. Hát ez szopás. Ez ott mutatja, hogy egyre több lesz a sör. Itt lerohadt a vonat. Oké. Pénzügyek. Valahonnan hitel. Nem tudom megvenni, mert a kezdő licítés 600 000. Én meg elköltöttem arra, hogy kattingattam itt a unalmamba. Jó van. Ez egyébként ad pénzt, hogy hoztunk ide fát vajon? Mert az azért úgy nem ártana. Ó, az ad, csak nem sokat. Értem. Jó, akkor eddig nézzük meg, hogy egy ilyen tutoriál pálya is már akkora... Itt lesznek méretek, távolságok, termelési lánc, király. Nem tudok rálicitálni, mert nem enged oda kattintani a kis gyökér. Jó, itt egy kicsit félre van skriptelve, mert engedélyezte, hogy elköltsem a pénzt, miközben... Fú, újraindítsam, de azt se engedi, még egy iszképet se nyomhatok, gyerekek. Ó, te féó! Ez mekkora egy bugger Jakab. Ezt elkúrták a tutoriát, és még a menübe se tudok kilépni. Na de azért oda ki tudok. Restartoljam? Építsem inkább újra, és ne vegyem meg. Jó, restartolom, oké. Nem megkönben sose jutunk ennek a tutoriálnak a végére, mire 600 000-et összeszedek ezekből a nyomorék bizniszeinkből. Úgyhogy felpörgetjük az eseményeket. Greetings! This lesson is about how you can recognize the needs of a city and use them to your advantage. Open the city dialogue of Sacramento and then this list shows you, among other things, how high the stock of all goods is and how high the current... As an example, look at grain. Láttuk, The city needs grain. The supply is at 0. This is for corn, however, there is some supply. Jó, oké. El kell mondja. Én pörgettem, gyerekek, pörgettem. New rail line would now close the list again and look for suitable businesses to improve the city's fulfillment of demand so that the city can grow. To the north of Sacramento, there is lumber, and in the northeast, there is grain available. Now build a station at both farms and connect them to Sacramento, preferably with double tracks and a gridiron. Oké. Persze azt mondja, hogy dupla vonalat építsek, de amit nem fogok. Nagyon nem fogunk dupla vonalakat építgetni itt az elején a tutoriában, mert minek. Don't forget to also set track directions and build supply towers. Then set up one rail line for each good so that they can be delivered to Sacramento. We will continue once the first goods arrive in Sacramento. Oké, el kell látni őket cuccal. Hogy legyen nekik. Ne felejtsünk el legalább Sacramentóba építeni. Azt mondja, hogy 80%-kal... be lehet állítani, hogy hány százalék. Jó, nagyon jó. Csinálunk egy új vonalat. Onnan oda. Power terminálból Sacramentóba, igen. Egy teherszállító, egy vonal, automatikus töltés, vagy tehertöltés. Az automatikus is teher, legyen automatikus, csináljad. Tudom, hogy egy izé van rajta, oké.
Aztán csinálunk egy új vonalat. Onnan bal fölül mutatja, hogy honnan hova megyünk. Oda. Teher. Automatikus töltés mehet. Igen, tudom, hogy egy darab van rajta. Oké, menjen az idő. És a vonatok, ugye? Mennek a vonatok? Mennek a vonatok. Nagyon gyorsan. Pörgessed föl a dolgokat. Most nem költjük el a lóvét, viszont ehhez a vonalhoz hozzányúlunk. Azt mondja, hogy ezt megnöveljük 4-re a vonatok számát, hogy sűrűbben járjon a teher és levélszállítás. Mert Sacramentóba, ha rákattintunk, lehet látni, hogy 29 meg 20% körül van a ezért vonatoknak a felhasználása, de mi sűrűbben akarjuk, mert szerintem az alapján számolja a kereslet kínálatot. Select Sacramento again and watch how the city's fulfillment of demand improves. Since grain and lumber are in fairly high demand by the city, these two commodities also have a higher impact on demand coverage. Oké, tehát azt mondja, hogy a búza és a fa az rendkívül nagy keresletnek örvend a cityben, tehát a városban, ezért ez a kettő jobban befolyásolja a kereslet-kínálat szükséglet vonalát a városnak. Ugye 60% fölött nő, már beérkezett a cucc, tehát most megint az van, hogy ezért nem baj, a gyors személy és levélszállítás az minden város fejlődésének szerintem a kulcsa. Vizsgáljam meg, hogy hogyan csinál, tehát hogy az új ellátás az hogyan látja el. És 40 000 lakosig fejlődgetünk. Közben itt lehet látni, hogy putrifalva van. Ez eléggé putricselli, de ezeket fogjuk majd felfejleszteni. Metropolis szá, ez a játék lényege. Még mindig a tutoriált nyomom, de don't fos, mert utána nekiállunk játszani is. Miénk az egész délután. Egyébként, ha valakinek valami kérdése, olyan soha panasza lenne, akkor a chaten teljesen nyugodtan böfögjetek be valami fasságot, legalább el lehet röhigcsélni addig is, ameddig a város fel nem fejlődik 40 000 lakosig. Itt lehet látni, hogy a személyszállítás az most már egészen megy fölfelé. Szia fenyves, hello, hello. Van kedved jönni hangba, vagy csak úgy belenéztél a vonatos játékba? Főzés közben nézel mobilon, egészségedre. Jó van, helyes, nagyon helyes. Jó főzőcskét közben neked. Mi meg várjuk, hogy nőjön a város. Azért ez nem gyors, már hogy nem, az irgalmatlanul gyors. Azt mondja, hogy az áruszállításnak nagy befolyása van, és cukorra lenne még szükségük, de az nincs. Ruhájuk van. Tej van, egyébként más biznisz, ott a tejbiznisz, nem lehetne bekötni ezt is? Azt mondja, hogy kössük már be a tejet is. Onnan. Na, ki volt előrelátó? Senki, mi? Itt lehetne, de hát itt nagy hidakat akar építeni errefelé. A személyszállításban nem okos dolog bekötni szerintem. Úgyhogy az van, hogy nekünk itt errefelé kéne menni. Itt alatta átsuhanunk. Igen, itt azért ennek van jelentősége, hogy mit csinál az ember. Gyerekek. Oké, arra elkanyargunk így.
nem engedi felépíteni azt a hidat fölötte valamiért. Pedig kecsege fölfogod. Oké. És akkor ebbe itt bekötöm. Ugye, hogy nem ez a leghatékonyabb, kuka? Oké, akkor építsünk újra. Úgyis növekedik a város, van időnk bóckodni. Építünk vasútvonalat. Igen. Közel egy misis biznisz. Mindjárt megnézem én, hogy ezen mit lehet javítani. Itt van egy alagút. Már csak félmis is a biznisz, teljesen jó. 2 meg 4%-os emelkedővel. Hát tippre mondom, hogy azt nem nagyon tudom ott nagyon lecsökkenteni, mert az ott egyértelműen nem. Viszont itt előtte növelgetni tudom, hogy kisebb legyen az emelkedő. Megpróbáljuk azt a 9%-ot letornászni. Igen. Jó. Nem lett olcsóbb, egy picit drágább lett, de jobban végig tud menni rajta egy vonat. Megépítem. És a következő, hogy innen párhuzamosan ezzel egészen idáig szuper. Csinálunk egy új vasútvonalat, ahol a tejet bevisszük Sacramentóba. Igen. Várjál. X, nem jó. Először ezt a vonalat. Ja, de így kellett volna. Tej. Sacramentóba. Teherszállítóval, 2 vonaton. Oké, tudom. Tisztában vagyok a helyzettel, de a vonalat nem tudom buzerálni, akkor Edit Rail Line. Az irányát hol tudom állítani? Itt. Itt adom meg, hogy ott arra. Illetve itt tudok elé berakni egy váltót. És akkor most már tud két vonat menni ott, ami tejet szállít, hogy gyorsítsuk a folyamatokat, meg hogy addig se unatkozzunk. Meg egy kicsit gyakoroljuk ezeknek a vasútvonalaknak. Igen, itt az egyenesen bemegy a városba című kérdéskörben. Arra kell odafigyelni, hogy mindig úgy helyezzük el a dolgokat, hogy ne legyünk önmagunknak nagyon útba. És kevés vonal lehetséges jelenleg. Mennyi ez? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, talán még egy 8. beleférne majd. Nem mintha szükség lenne rá, csak úgy. Jó, és itt meg valahol úszik a tej. Jó, raktunk a vonalra nem raktunk egyébként ilyen karbantartót, ugye?
Ide rakunk. Ilyet. Jó, ott valami szállítmány nélkül sikerült. Na lássuk az ellátottsági vonalat. Elvileg ott jön a tej. És ha azt ellátjuk, akkor azzal elérjük azt, hogy gyorsabban növekedjen föl 40 000-re. Ám mire megcsináltuk, addigra kb. Megvan egyébként. De nem, azért gondot nem okoz, hogy véletlenül most sok tejet hozunk. Biztos örül neki a város. És jó, gyorsan. Sacramento has reached a new level. When a city grows, this has many effects. The need for goods increases, more types of goods are demanded, more industries jó, hát can be minél jobban haladunk, annál jobban haladunk. industry can now be constructed in Sacramento. Beer would be good. Oké, sör. Oké, most jön a sörellátás, közben már a tejet is ellátjuk. San Francisco also needs beer and there already exists a rail line. So open the construction menu and select the breweries. Oké, építünk sörfőzdét, ahogy az előbb is. Ne legyen útba semminek, oké. Make sure that the new building complex doesn't get in the way of your future construction. Very good. Now leave the construction menu again and select the new industry. Here you will see itt mutatja a termelékenységét, mennyi profitot termel. Nyersanyag legyen hozzá, ha nincsen nyersanyag, vagy ha tele van a termelés, akkor ezért. Jó van, oké, ott van az a kimeneti raktár. Ha többletet termelünk bármiből, akkor azt átviszi a másik városba, hogyha van teherszállítás. Nagyon jó. Növelhetjük a szintjét majd, ott vagy level 1, igen, azt lehet majd növelni. Lövés sem nincsen hogyan, de végül tök mindegy. Oké, megvehetjük. Oké, licit. This starts an auction in which all competitors can participate, and the highest bidder gets the business. Start an auction now. Very good. Now try to acquire this rural business. Excellent. One last thing. Open the flow of goods display. Flow goods. Van az árunak. Mutatja, hogy mi honnan, hova, értem. This is very useful if you're looking for a specific farm, for example, or want to know which transport routes you could take over. Ja, ez mutatja, hogy hova... Bazd meg. Ja, hogy értem, ezt a sört most, amit itt termelünk, meg husit, ezt elvihetnénk innen, oda vagy... Hát arra nem kattinthatunk. Ez inkább csak a városok közötti árumozgást mutatja, hogy ami itt ebben a városban van anyag, meg áru, az hova tudna elmenni. Nagyon jó. Down here you will see explanations about the flow of goods. Now select different goods and move your focus to rural businesses and cities to see different information and the flow of goods. When you're ready, you can then exit this tutorial at any time. Onnan oda megy, onnan oda. Azt se érti ezt, jó? Mindegy, oké, X. Kész a tutoriál. Haladjunk tovább a következő. Igen, szeretem a tejet. Én egyébként tényleg szeretem a tejet, tehát én szoktam tejet inni. Hi. In this lesson, I want to explain how passengers, mail and freight can change trains. Hogyan válthatnak vonatot? Kevesebb vonal kell, könnyebben terjeszthetjük a cuccokat. Now select Sacramento, and there, passengers and mail. Here you can see the destinations passengers and mail have from Sacramento. Megmutatja nekünk. That's just San Francisco, because it only mentions destinations that can be reached entirely by rail. Értem, tehát csak azt mutatja meg, hogy melyik városban, honnan, mennyi idő alatt, és csak azért van csak az egyiknél idő, mert csak ott van vasútvonal.
Indeed, passengers and mail may change trains in cities and at rural stations with hotels if there is no shorter way and if the way by rail is at most twice as long as the direct way. Now, let's try this out. Átszállás van, gyerekek, átszállást fogunk tanulni. Now, build a station in Reading and connect the city to your station at the clearing. Feel free to use new tracks there. Then, create a new rail line that runs from the clearing to Reading. As soon as lumber arrives in Reading, we will continue. Aha. Tehát Readingből clearingbe fogunk építeni egy állomást, amit összekötünk. Építünk egy új állomást. Readingből. Rotate. Igen, Readingből clearingbe. Vonalat is húzunk rá. Ez nem a világ leghosszabb, és a harmadikba bekötjük. Boldogok vagyunk. Létrehozunk rá egy vasútvonalat. Onnan oda. Egy mozdonyt adunk neki, ami mixed legyen. Adunk neki egy ilyen kis mixed mozdonyt, egy vonat, csapassuk, tudjuk. És ahogy az első vonat beérkezik a fa transport felől, mondjuk rossz irányból indítottam el, az simán lehet. Ja, meg az időt, ha elindítanám, Puty, valami értesítést kaptam. Aha. Igen. Értem. Jó, azzal majd foglalkozunk adás után, mert látta, hogy adás van, és nagyon okosan a Messengeren írt egy üzit. Föltankolta a faanyagot clearingben, és Readingbe átszállítjuk a fát. Gyerünk, vigyed! Mert ha ide fát viszünk, akkor utána lesz az átszállásos balhé szerintem. És így fogjuk ellátni egyébként átszállással láncba neurális hálózatként a városokat is, gondolom. So that the passengers and mail can change trains at the clearing, you need a hotel at the station. But you haven't researched it yet. Kell egy hotel az állomásra. Unlockoljuk a hotelt. Very good. Now select the station at the clearing and expand it with the hotel. A clearingnél nincsen lakóépület, vagy hát átszállásra való hotel, mert ugye az átszálláshoz hotel kell, de ha építünk egyet, akkor select hotel a baker. Igen. Én épületet, building construction, igen. Nem city building, vagy city library, múzeum, university nem, factory nem. Railway building, train station, supply tower, anyád. Na most akkor mit építek? Dick. Akkor rákattintok erre. Construct extension és hotel, csak rosszat mutatott. Jó, oké, hotel 85 000. Exactly. Now passengers and mail can change at the station. Open the overview Passengers and Mail in Sacramento again, and you'll notice that passengers and mail can now get to Reading via the station with the hotel. Maybe it will take a while for the new route to be registered, then we'll just wait. Hotels, by the way, are only required at rural stations because in cities, passengers and mail can always change trains.
Oké, a városokban át tudnak szállni, csak köztes állomásban nem. Oké. But there must always be a warehouse for this, because freight takes up a lot of space. Oké. Az áruszállításnál raktárat kell építeni, ugyanebben a logikában. X. Now let's try it out. For this, unlock the warehouse within the research diagram and expand the station at the clearing with the warehouse. Jó, tehát a raktárat állokkoljuk a kutatásban, és építünk clearingben, clearing állomásra, építünk, ez egy hotel, azt én értem, de építünk egy warehouse, tehát egy raktárat. Unlike the hotel, the warehouse needs to be adjusted to the goods that are to be transferred here. Itt be kell állítani, hogy milyen árukat. Meat, beer and cloth. Igen. Don't have to specify a quantity. Milyen árukat szállítsunk a raktárba, tehát mik mennek. És most állítsuk be a húst, a sört és a ruhát, nem kell a mennyiséget meghatározni. Csak találjam meg, hogy a raktárban... Aha. Nem. Tehát hús, sör és ruha. Nagyon ügyes vagyok. Tehát itt átszállással tudják szállítgatni egymás között a dolgokat oda-vissza. Oké, minden útvonal marad úgy, ahogy van, nagyon oké. Freight is only shipped by a business if the destination can be reached by rail. Az áruszállításnál csak akkor szállít, hogy elérhető. Knowing that the meat will reach its destination. Jó, now okay. Feel free to look at how the goods transfer at the clearing. You may also need to increase the number of trains to transport all the new goods. Then finish this chapter whenever at your own pace. Oké, készen vagyunk. Jön a bankolás és személyügyi dolgok, és ezzel vége lesz a tutoriálnak. Oké. Átszállásos cuccok vannak, az utasokra hotel, az árukra meg raktár. Greetings. Now we move on to banks and personnel. Loans, stock trading, buying up competitors, personnel management. Tőzsde is lesz benne. We'll start Szabadfogásban. right away once you've opened the company dialog. Here you can see some data about your company on the left and on the right side the bal oldalon látjuk az adatokat, meg jobb oldalon a saját adatainkat. Szuperszónikus. Az utolsó 4 negyedévet is mutatja. Más cégek is itt vannak, és hogy ezek hogyan haladnak. Minden cég nyílt tőzsdei vállalat. Oké, és itt lehet megvenni az ellenfelet. Összeolvaszthatjuk. Értem, de minket is ki lehet vásárolni. Valamennyit vegyünk 100 000-ért, tessék. Oké. But you can take a look at that at your leisure by opening the tips and tricks section. Jó, van belső segédlet, oké. Ki lehet bocsájtani részvényeket, hogy hiteleket vegyünk föl. Kibocsájtunk részvényeket. Ez azt jelenti, hogy azonnal megnöveli, de ezt vissza kell fizetni. Jó, oké. Veszünk nyersanyag részvényeket. Tessék. Itt mutatja, hogy hogyan nő a cégünk értéke. Személyügyi, igen. In this dialog, you can change basic settings for the 4 different personnel areas of your company. The first area is for the engineer. Tehát 4 különböző terület van, ahol lehet növelni
a személyeink, tehát a dolgozóinknak a tulajdonságait. Your trains are on the move 24 hours a day. Napi 24 órában vannak. Each train needs 3 engineers. If you increase the work time, for example, tehát minden vonatnak 3 mérnök kell, de hogyha megnöveljük a munkaórák számát, akkor kevesebb dolgozó kell, de cserébe csökken a minőség. Tehát igen, jó. How many of the available positions can actually be filled depends on how much you invest in your employees. Értem. Az, hogy mennyi pozíciót tudunk betölteni, az attól függ, hogy mennyit fektetünk be az embereinkbe. Értem, amire gondolsz, még nem döntöttem el a stratégiát, fenyves. Kis türelmedet kérem, amíg felfogom én is, hogy ezért mutatja, hogy a pozíciók száma, amennyit betölthetünk, az számít. How well each individual works and how many positions are filled ultimately determines the efficiency of an area. Efficient engineers, for example, reduce the maintenance requirements of a your hatékonyság megmutatja, hogy mennyire kell karbantartani. Now take a look at the 3 other personnel areas. They all work similarly, but each has different effects. One special feature is your security personnel. Not only do they affect mail and freight revenues, but they can also prevent sabotage when effectively used. Aha, értem, kivéthetik a szabotást is, a biztonságiak. Jó, oké. Értem. Megnéztem. Nem nyúlhatok hozzá. As always, you can find more information about personnel in the tips and tricks dialogue. But now, let's turn to the last area, the saboteurs. You can invest money into searching for saboteurs to damage your competitor's business. Értem, lehet rombolni a másiknak az üzletét, minél többet ölünk bele, annál hatékonyabb lesz a dolog. Oké, start. Nem. Jó, X. Start the search for a saboteur now. Go ahead and invest the highest amount. Tehát nem, ezzel nem szabotálunk, hanem keressük a... Normally you would have to wait for a while now. Normál esetben várni kell. As soon as you have found a saboteur, you can use them. Now close the dialogue and select something that belongs to your competitor north of Reading. For example, a station. Then, order the sabotage. All I see with you are breakdowns. It's going to be an uneven battle. Tehát azt mondja, hogy most lehet... Akarunk-e szabotálni, hogy a pályát szabotáljuk, akkor ha ez sikerül, akkor ezért 100%-os sikerátával 25 napig nem lehet használni. Persze, nyomassad. Oké. That's how it's done. Ennyi. Whether you want to sabotage your competitors or not, of course, is your decision. It's not important, but you should expect that your competitors will not be squeamish with you. So make sure you have enough security personnel. Értem, tehát bizonyosodjunk meg arról, hogy van elég biztonsági személyzetünk, hogy az ellenfeleink szabotálását ezt ki tudjuk védeni. That also brings this lesson to an end. És vége van a tutoriálnak. As long as your business is small, you don't necessarily need to worry about your staff. At some point, however, you'll have 50 or more employees in one area, and you'll incur significant costs. By then, you should optimize your staff. Oké, bizonyos mérték fölött már érdemes optimalizálgatni, az a lényeg. Kész a tutoriál. Kész a tutoriál, gyerekek, és ezáltal... Anyádat. Ezáltal, hogy kész a tutoriál, azt mondhatom, hogy ezzel maga a tutoriál, ahogy működik, az működni fog. És most megpróbálom ezt itt megnyomni. Hát, sikerült. Oké. Szóval az van, hogy én most ugye, ha azt mondom, hogy egy új játékot kezdek, akkor
Azt mondja, hogy van kampány, egyéni játék, szenáriók, illetve a homokozó üzemmód. Mivel az idő az nem korlátlan a mai napon erre a játékra, azért még van, dontfos, ezért most arra gondoltam, hogy kiírunk gyorsan egy szavazást erről, hogy melyik játékmódban játszunk, és akkor az opciók legyen a kampány, legyen az egyéni játék, vagy legyen a szenárió, vagy legyen a sandbox, és akkor erre kiírok egy gyors 1 perces szavazást, csapassuk. Oké, és én nézem az eredményeket egy másik ablakban majd, hogy ezért gyorsan szavazzátok le, hogy melyiket szeretnétek ti látni szívetek szerint, mert akkor ezt fogjuk utána játszani, jó lesz az nektek. Úgyhogy lehet szavazni, és kacok, hajrá, döntsétek el ti, hogy mit szeretnétek látni. Úgyhogy milyen kamerát akartam? Ezt a kamerát akartam, hogy engem lássatok, amikor hozzátok beszélek természetesen. És így nagyjából most eldönthetitek. A szavazás ki van írva. Nem mondom, hogy sokan szavaztatok, ám de legalább jó kevesen.